A száraz május nem csak a mezőgazdászoknak, de a gombázóknak sem kedvez, nem tud beindulni a gombaszezon. Ennek ellenére Szepsiben egy rekordnagyságú sárga gévagombát találtak. Laetiporus sulphureus, sárga gévagomba, de népiesen csak fagombának hívják, mert öreg beteg, de még élő fák törzsein nő. Kevesen tudják, hogy ehető, pedig amíg fiatal, a csirkegombához hasonló finomhúsú, illatos gomba. Vitányi László gyerekkora óta gyűjti, most éppen egy kisebb darabot vág le egy akácfa törzséről, de egy pár napja ezt a közel 7 kg-os gévagombát is ő találta. Van ott több fa, amelyiken minden éven van. Ez a gomba például még 2 nap alatt nem volt a helyén, mert minden nap jártam nézni. Tegnap már ilyen volt. Majd 15 percet tartott, még a késsel levágtam, mert akartam egybe hazahozni. Vitányi úr szárítja, süti, főzi a gombát, de legjobban savanyúságnak szereti elrakni, amit az erdőben gyűjtött gyógynövényekkel, illetve a lakásában termesztett fűszernövényekkel, paradicsommal ízesít.